Hello mindenkinek! Szia! A mai nap egy különleges témáról fogunk beszélni, ami kapcsolatban van a tudatos álmodással, de mégis valami még rejtélyesebb. Mi van? A csoportos álmodás lesz a mai témánk, tehát. A csoportos álmodás... Most elmondom azt, ami a definíció, tehát, hogy bizonyos álomelemeken, vagy az egész ugyanolyan álmon osztozunk. Ez lenne az egyik része, de ez nem érdekes annyira, bár néha igen, na mindegy. Szóval most arról a részéről fogok beszélni, amikor valóban találkozunk másik álmodókkal az álomban. Ez még mindig egy olyan terület, ami egy kérdőjel. Az Eredet című film óta lett ugye népszerű, mióta ott ugye megmutatták, hogy ilyen gépekkel kapcsolódnak egymáshoz, és megosztják egymással az álmaikat, egymás álmaiban szerepelnek, együtt csinálnak kalandokat, meg ilyen hülyeségeket, na mindegy. Szóval, meg lopnak is, na mindegy. Jó film. Na, csoportos álmodás tehát. Szerintem lehetséges. Én nem vetném el az ötletét, mint ahogy például a 70-es években még elvetették a tudatos álmodásnak a lehetőségét, tehát hogy ilyen nincsen. Ez filozófiailag nem jó, mert ugye, ha az ember alszik, akkor nem lehet ébren. Tehát tudatos álmodni nem lehetséges. Ezt ugye úgy bizonyították, hogy mit tudom én, egy laboratóriumba befeküdt az ember, tudatos álmodó, és tudatosan álmodott ott a laboratóriumban. Megbeszéltek előre egy jelet, hogy a szemmozgását ugye koordinálja jobbra-balra, jobbra-balra, jobbra-balra. És ez volt a jel, amikor tudatos lett. És ugye a szemmozgása az eléggé össze-vissza van az embernek, hogyha csak úgy álmodik. Így amikor nézték a szemmozgását állam közben, világosan látszott, hogy mikor lett tudatos, és mikor jelzett. Mert ugye így ment szépen a szemmozgása, aztán volt benne egy ilyen nagy izé, amivel jelezte, hogy tudatos, és így ezt bizonyították. Na most erre a csoportos álmodásnak a bizonyítására is vannak most is kísérletek, és voltak is. A kísérlethez szükség volt két tudatos álmodóra, aki ugyanabban az időpontban álmodik tudatosan, és szükség volt arra is, hogy megbeszéljenek egy helyet, ahol találkoznak. Illetve még arra is szükség volt, hogy előre mindegyikük kitalált magának egy jelszót, amit az álomban ki kellett, hogy cseréljenek. Ugye ez csak akkor lehetséges, hogyha tudatosan álmodsz. Tehát a tudatos álmodás nyilván szükséges lesz ennek a csoportos álmodásnak a bizonyításához. Erre voltak kísérletek, most is vannak ugye, voltak úgymond sikeres kísérletek is, amikről én olvastam, de ez nem jutott el az úgymond hivatalosan bizonyított szintre. Bár szerintem megbízható forrásoknak tűnnek. Én mindenképpen megadnám a létezésnek a lehetőségét. Ma is van ugye egy kísérlet erre, ezt majd belinkelem mondjuk oda, le a leírásban. Ez egy angol honlap, vagy egy angol nyelvű honlap, ami ugye ezen az elven működik. Csinálsz magadnak egy beregisztrálsz, csinálsz magadnak egy álom jelszót, amit, hogyha úgy gondolod, hogy sikerült kicserélned egy másik tudatos álmodóval, akkor ugye azt oda beírod a keresőbe, egyezés van, akkor kivizsgálják a dolgot. Nekem is volt egy hasonló élményem. Csoportos álmodáshoz hasonló élményem, amikor tudni illik, hogy illetve nem illik, de most már akkor tudjátok, hogy nekem nincsenek tudatos álmodó ismerőseim, illetve voltak, akik próbáltak, de nem igazán jött össze. Egyébként most már bátyám lassan, de biztosan neki kezdett, szóval király. Na mindegy, szóval az egyik volt osztálytársammal, aki az egyik legjobb barátom volt egy ilyen csoportos álomhoz hasonlító, illetve nem hasonlító, hanem eléggé hasonló dolgunk. Ő is próbálkozott egyébként a tudatos álmodással akkoriban, de ebben az álomban ő nem volt tudatos. Én viszont igen.
és már akkor is érdekelt ez a dolog, és megpróbáltam őt tudatra ébreszteni ebben az álomban, és lögdöstem. És na mindegy, végülis ennyi a lényege, én lögdöstem őt, és aztán másnap ugye megbeszéltük, hogy illetve szóltam neki, hogy nekem volt ez az álmom, és ő is mondta, hogy igen, benne voltam az álmában. Ő nem emlékezett erre a lögdösésre, de viszont ugyanazon a helyen voltunk. Ugyanazt a helyet írtuk le. Ugyanazok a részletekkel, úgy nagyjából. És ugyanabban az időben is álmodtuk nagyjából. Szóval ez egy baromi érdekes dolog volt nekem. Egyébként ez volt az egyetlen ilyesmim. Viszont a családomban egyébként volt még egy ilyen nem tudatos álom, csak egy ilyen osztozás egy álmon, úgymond, amik részletekben ugye néha különböztek, tehát mondjuk az egyikben volt egy kutya, a másikban egy macska volt, mint az állat szereplő, de nagy vonalakban egyezett. Szóval ez a két ilyen élményem van nekem. Hogy válaszoljak úgymond a kommentelő Attila kérdésére, amiből az egész videónak az ötlete jött. Egyrészt ugye, hogy nézhet ki, milyen lehet egy ilyen közös tudatos álom, illetve hozzátenném ugye, hogy akkor mire van hozzá szükség szerintem. Szükség van hozzá mindenképpen két baromi jó tudatos álmodóra, akik ugyanabban az időben kerülnek álomba, és lesznek tudatosak. Majd aztán ugye a megbeszélt helyen találkoznak. Ahhoz, hogy találkozzanak, szerintem mindenképpen szükség van egy négyes szintű tudatos álomra. Erről majd csinálok később egy videót a tudatosságnak a szintjeiről az álomban. A négyes szintet az jellemzi, hogy élesebb a kép, mint a valóság. Esetleg ugyanolyan éles, mindegy, ezt ki hogy nézi. Teljes kontrolljában vagy a cselekménynek, a dolgoknak. És szerintem ennyi, akkor valóban olyan lehet a dolog, mint egy virtuális valóság, egy háromdimenziós virtuális valóság, mint egy multiplayer játék. Persze ez a találkozás felvet ugye kérdéseket, illetve problémákat, mondjuk így. Tehát hogyha találkoztok egy álomban, akkor az kinek az álma, az övé vagy a tiéd? Vagy esetleg egyikőtöké sem, vagy alapból nincs is senkinek saját álma, csak egy baromi nagy rész van, amiben mindenkinek van egy saját kis végtelensége. Illetve ugye az álmodban te irányítasz mindent, úgymond. De hogyha már egy másik tudatos álmodó is van ott, akkor ki irányít mindent? Mindenki? Az álmodásra ugye mondják, hogy hát ez egy nem igazi dolog, illetve hát ez ugye például a gyerekeknek az anyjuk, amikor rémálmokra azt mondja, hogy hát ez csak egy álom volt, nem kell aggódni, nem kell félni. Mi így is van persze, de mindegy, szóval ez egy olyan nem igazi dolog, igaz? Hát, de például, hogyha ez a csoportos álmodás bebizonyítódna, hogy ez lehetséges, lehet például találkozni ebben az álom térben egy másik álmodóval, akkor az egy ugyanolyan tér lenne, mint a úgymond a valóság körülöttünk. De most is akár mint álom mondhatjuk-e azt, hogy nem igazi, csak azért, mert az agyunk csinálta? Hát nem hiszem, mert ami körülöttünk van, azt is csak az agyunk csinálja, nem? Ahogy a fény visszatükröződik a tárgyakról, az agyunk csinál belőle képet. Tehát akkor ez sem igazi? Érdekes kérdéseket vesz fel ez az egész, igen. Szóval ezért is tetszik nekem annyira. Ez volt tehát az én véleményem a csoportos álmodásról, meg még sok minden másról is, amiről szó esett. Nem kell semmit készpénznek venni, tényleg ez az én saját véleményem. És meg is kérnélek titeket rá, hogy írjátok le, hogy mi a ti véleményetek a dologról, illetve hogy voltak-e már ezzel kapcsolatos tapasztalataitok esetleg, sikerült-e már ilyesmit? Iratkozzatok föl, egy héten belül, remélhetőleg pár napon belül,
de inkább egy héten belül jön a következő videó, kommenteljetek, tetszik, nem tetszik,